Spani! Spani! Mit csinálsz? Kezdődött az állat! Aj, te idióta, mit vetítesz? Ez nem sérülés. Ha még egyszer hereverésen kapok, akkor igazán nem tudod, milyen az, hogy fájdalom, te puhány! Azt hiszem, most már meg is tettem! Ajánlom is. Legalább tudod, mire számíthatsz a legközelebbi ilyen húzásod során. Végre elment ez a Marha! A kurva anyádat, hova tetted a zsíros kenyeret, he? Hát elbetelt a pohár. azt tudom! Zsíros keretet tettem vacsorára! Miért nem kémestél csokoládét ettél tegnap, te marha? Néma, itt van Kleiner. Na és mi van? Napi gémestél csokoládé adagért jöttél, he? Ugye, hogy a gémestél csokoládé a legjobb márka, he? Szóval, hol is tartottunk? Most nem szórakozom veled, mert nem ettél gémestél csokit, most azt megölök. Utolsó figyelmeztetés mindenkinek. Mindenki, aki él. Egyre gémestél csokit vagy megtalálom. Most eltaláltad a kamerát, vagy tovább? Nem tudom. Mindegy, lehet, hogy kikapcsolt, hagyjuk. Szerintem eléggé durva ezt hőjelzekkel, nem gondolod? Mindegy, hagyjuk. Mindenesetre vége van. The end. Hát, intro még nincs, na nem baj. Azt majd csinálok legközelebb, lusta vagyok hozzá. Hát, amit még ehhez a videóhoz hozzáfűznék, az az volna. Hát igen, már régen csináltam egy ilyen GMST videót, abból is csak egy van. És hát igen, képekben állt az egész, ebben annyival volt jobb, hogy a minőségre kicsit próbáltam építeni. És hogy a végén ott mondta a kis sporizós lustadisznó, hogy tényleg egy kicsit eldurvult volt, de nem volt másod, tettem egyszerűen elborul az agyam. Aztán végül is nagyjából 3 héten keresztül gyöködtem azzal, hogy Sony Player modelleket berakjam, végül is sikerült, jó, lehet, hogy nem érdekel veleteket, na mindegy. Aztán végül is meg azt mondanám, hogy ebben hamarosan lesz a karácsony és új év, úgyhogy boldog új évet és karácsonyt mindenkinek, remélhetőleg addig még találkozunk, úgyhogy sziasztok!